Son Goku, ez nagyon jó volt, de fáj a lyukam. De hát szuper csillagfaszt akartál, nem? Igen, de a pókhálós lyukam már régen kapott kolbászt. Örülj neki, hogy kaptál fast hulkalé. Mi van, te szemtelen? Na mindegy, hol van a pénz? Mennyit tudsz adni? Milyen pénzről beszélsz, kis köcsög? Mit gondoltál, dagadék, ingyen kapsz kolbászt a picsádba? Pénzért basztad meg a picsámat, na takarodj! Megyek, de legalább egy kiló kenyére adjál. Takarodj! Ez a dagadék túlós picsájú milyen zsugori? Így jó, egy 1000-es, ezt elveszem, disznópicsa. Na, megérte megbaszni a malacot. Vajon Krillin mit csinálhat? Mindegy, megyek, veszek egy liter tablettásbort. Ugye jó volt a kolbászom, Krillin? Arról nem volt szó, hogy ekkora padlizsán faszod van! Fáj a lyukam! Kellett neked nagy csillagfasz. Száradjon le a faszod! Muskoljak ki, nevetsz rák a faszodat! Megyek, padlizsán faszú, majd hívlak. Így jó, micsoda választék! Na, ezt lenyelem mind! Vegeta, este jól alám vágtál, ugye megismételjük majd? Persze, de előtte mosd meg a picsádat, mert nagyon büdös volt. De jó ez a kannásbor, ez kellett már nekem. Ezek ketten mi a rákot csinálnak? Ma este megint alád vágok. Tényleg? Hé, mi a rákot csináltok, pusztulatok? Vegeta, ereszd el a faszcimbáló asszonyomat! Hát nem látod, csöves geci kakarok? Baszogatom esténként az asszonyodat! És közben nézzük együtt a Teletabit! Na várjál, adok én most neked teletabi geci pusztulat! Vegeta, ne! Állj meg! Túl késő, csicsi! Rák a faszod!